Jó estét kívánok, kedves nézőink! Négy szem közt című műsorunk mai vendége Jakab Béla, a civil frakció tagja, a pénzügyi bizottság elnöke. Köszöntöm a nézőket én is. A stúdiójában, és a témánk most már eléggé örökzöldnek számít, hiszen az ETV Kft. Kislepségi üzlet részeladása, amivel kapcsolatban sokan sokszor hangsúlyozták, hogy ez igazából nem az a lényeg, hogy üzlet részeladása, hanem szakmai befektető bevonása. A civil frakció az nagyjából egyöntetűen a határozatok ellen foglalt állást, de ha jól tudom, akkor a privatizáció ellen nem. Igen, jól tudja. Tehát lényeges különbség köztünk és a Fidesz között, ha szabad így mondani, hogy a civil frakció szerint nem eleve ördögtől való a privatizáció, vagy akár az üzletrész értékesítés, vagy akár a szakmai befektető bevonása. És mi folyamatosan azt az véleményt, álláspontot képviseltük, hogy ez szabályos legyen, és hát a város érdekeinek minél jobban megfeleljen. Ahogy mondta, már közel két éve zajlik ez a történet. A döntéstől, tehát a határozathozataltól, amikor eldöntötték, hogy külső befektetőt vonnak be az ETV-be. Az első év az sajnos hát a adatgyűjtéssel, a tapogatózással, az információgyűjtéssel telt el, és ha jól tudom, tavaly márciusban vagy februárban került a képviselőtestület elé, mint egy első fordulós vitára az ETV-nek az ügye, amikor hát ugye kiderült, ami a legfontosabb, hogy polgármester úr és a frakciója, MSZP-SZDSZ frakció pályáztatás nélkül egyértelműen fogalmazva egy bizonyos cégnek kívánta értékesíteni az üzletrészt. Hát ez volt az a időszak, amikor eléggé vehemensen, ha szabad így mondani, kritizáltuk ezt az elképzelést. Egész addig elmentünk, hogy én levélbe fordultam az ügyészséghez, ahol az ügyésznő egyértelműen kimondta szóba, de később az önkormányzat is megkapta írásban, hogy az az álláspont, az a jogi álláspont, amit képviseltek akkor, hogy tilos a pályáztatás, az hibás. Én úgy gondolom, hogy ez volt az a háromnegyed év, amikor a város nagyon sok időt vesztett. Mert ez alatt szépen elő lehetett volna készíteni ezt a pályáztatást, ami végül is novemberben megtörtént, arról beszélünk majd később, tehát megtörténhetett volna a vagyonértékelés, az ETV egy eléggé összetett vagyon rendelkezik, a tulajdonosok, hát ismerjük, hogy több tulajdonos, osztatlan közös tulajdonban van a cég, tehát maga az ingatlanok, az eszközök, a berendezések, a számviteli problémák, a pénzügyi helyzet, ez egy komoly, átfogó, nagyon alapos cégértékelést igényelt volna, és akkor tudtuk volna, hogy mit adunk el. Tehát kritikánkban ezt is megfogalmaztuk, hogy nem tudjuk, mit adunk el. Ez volt a tavaszi időszak, amikor is, hát úgy emlékszem pontosan, hogy június 23-án döntött a képviselőtestület arról, hogy az FCM-nek, FCM Veolia cégpárosnak értékesíti ezt az 25%-nyi üzletrészt, és hát az egész számokról ne beszéljünk, mert 1,1 milliárdért, amivel szintén nem értettünk egyet, és úgy gondolom, hogy az idő később bennünket igazolt, mert a pályáztatás során jelentősebb összeget ígértek a városnak. Ez volt az első rész az elő. Ugye, ha jól tudom, akkor két jogszabály mondott ellent egymásnak, mert a GT szerint tilos pályáztatni, viszont az önkormányzati ÖT szerint pedig kötelező a közvagyon pályáztatni, tehát itt egy állásfoglalásról volt szó. Végül is lett pályázat. A pályázat során mi volt a probléma a civil frakciónak? Arra lennék igazából kíváncsi, hogy miben különböznek az érdi civilek, mondjuk a sóskúti civilektől, ahol tisztán civilekből áll az önkormányzat, és 9-0 arányban megszavazták. Igen. Az eredményt. Hát, hogy miben különböznek, azt hiszem, hogy csak a különbözőség elsősorban ebben az ügyben, tehát ebben a témában, a PTV üzletrész értékesítése kapcsolatban jött ki. Úgy gondoljuk, hogy ez a pályázat, amit később kiírtak, az a nyílt pályázat, amire négyen jelentkeztek, és előtte nagyon fontos dolgot szeretnék még elmondani. Több éve folyamat, 2003 óta pontosan, egész pontosan nem mondjuk mást, mint ami van, a városnak szerződése van egy szakértővel, egy külső szakértővel, akinek a munkájával a civil frakció, és nem személyes ügy ez, elsősorban szakmai alapon nincs megelégedve, illetve bevontak egy másik szakértőt is, nevezzük joginak, egy ügyvédről van szó, aki szintén elsősorban a pályáztatás
tagadásában hibázott. Tehát akkor, amikor ők ezt a véleményt támogatták, hogy nem kell pályáztatni, akkor én úgy gondolom, és úgy gondolja a civil frakciója, a város ellen vétettek. Hát ez egy kicsit durva szó, de úgy mondjam, hogy nem jól látták ezt a dolgot. Tehát amikor a nyílt pályáztatás lett kiírva, akkor 4 cég jelentkezett, teljesen mindegy, hogy melyik, cég nevek nélkül, és egy olyan hibás lépés történt, hogy a szakértő úr felbontotta az egyik borítékot. És amikor ezzel az egész pályázat perek sokasága megtámadta az, akiért felbontották, most is még kilátásban van a per, tehát per lesz belőle, és nem csak ezért, hanem úgy gondolom, hogy az eredeti célhoz visszatérve, mert ebben biztos vagyok, hogy úgy gondolom, hogy a FCM Veoliára van méretezve ez az egész üzletrészértékesítés. Ez bizonyítja az, hogy a kidolgozott 6 szerződés, amit már szerződés tervezett, amit már a júniusi testületi ülés előtt megismerhetünk alaposan, gyakorlatilag ugyanaz fog érvénybe lépni, amennyiben a Veolia FCM győz a második pályázat után, tehát most február 20-án lesz az eredményhirdetés, amiről szintén tudjuk azt, hogy a kizárt pályázó, a fővárosi vízművek, már mondhatjuk, úgy értékelhető az ő hozzáállása, hogy valószínűsíthető, hogy a bírósághoz fordul, ugyanis a kizárás, az szintén egy jogi noszensz. Azt mondja a pályázatokat értékelő szakértői csapat, hogy érvénytelen a pályázata azért, mert másra adott ajánlatot, mint az FCM. Tehát pontosabban kevesebbre, olyanra adott ajánlatot, amire nincs lehetősége. Ez sem igaz, mert a legutóbbi Napi Gazdaságban megjelent cikk alapján pont a polgármester úr mondja, hogy az FCM az 75%-os osztalékjogot kér. Tehát nem 68-at, mint ami szerepelt, ellenben azzal, amire adott ajánlatot a vízművek. Tehát a lényeg az, hogy úgy néz ki jelen esetben, hogy perek sokasága elé nézünk, és ha visszatérünk ugyanoda, ahol a KH-hoz, ahol indultak 2 éve, vagy pontosabban inkább 1,5 éve, akkor ez elég szomorú, annak ellenére, hogy a pályáztatás ilyen elvetélt formában is bizonyította azt, hogy a civil frakciónak az első időszaktól igaza volt, hogy többet lehet ezért kapni. Tudjuk, hogy az FCM már 400 millióval többet ígért, és az FVM pályázatában pedig ennél több van. Én nem minősíthetem a pályázatokat, hisz nem vagyok én szakértő. Egyetlen egy dolgot szeretnék hangoztatni még egyszer, hogy a kizárás, a FVM pályáztatás, pályázat érvénytelenné nyilvánítása, az egy jogi nonsense. Ezt már külső jogi szakértők is bebizonyították, illetve van egy álláspont, egy jogi álláspont, amit pontosan nem akarok fölírni, de az a lényeg, hogy ebben ezt megfogalmaz egy külső ügyvéd. Ezt más települések polgármesterei bízták meg, hogy ezt a két pályázatot minősítsék, illetve nézzék át. Diós testület egy döntött arról, hogy 800 ezer forint megbízási díjjal egy külső, teljesen elfogulatlan szakmai csapat bírálja a két pályázatot. Én innen tudom ezt, ők mondták ki, annak ellenére, hogy persze olyan véleményt is megfogalmaznak, hogy nem biztos, hogy jó, hogy Diós, azért mondom ezt, mert ez a pozitív része, hogy így mondjam, ebből kimarad. Ezt én olvastam és ismerem ezt a jogi véleményt, és erre alapozva merem azt mondani, hogy teljesen egybecseng a mi véleményünkkel, amit mi elmondtunk a testületi vitán. Én szerint mi lehet a folytatás, mi lehet a megoldás abban az esetben, hogyha az 5 település által már elfogadott győztes nem fogadja el, vagy pályázatot nem fogadja el Diósd vagy Török Bálint? Én nem tudom, hogy mi fog történni a Diósd, illetve a Török Bálinti testület üléseken. Bármi történik, ha az fog előfordulni, amire van esély, hogy megkötik a szerződést, akkor attól félek, hogyha megtörténik a teljesítés, és ez elsősorban az érdi költségvetés helyzetéből eredhet, tehát úgy gondolom, és ezt költségvetés kapcsán merem mondani, hogy az érdi költségvetés nagyon igényel egy gyors külső pénz injekciót, akkor a teljesítés után már nagyon nehéz lehet, ha esetleg a bíróság a törvények alapján újra kell kezdeni, akkor nagyon nehéz lehet visszatérni az eredeti állásponthoz. Ezért
A mi véleményünk az, tehát a civil frakció véleménye az, hogy nyugodtan, átgondoltan, vagyonértékeléssel új pályázatot kellene kiírni. El kéne... Ez viszont további pereket generálna, mert akkor a mostani pályázat nyertese folyamodna bírósághoz valószínűleg. Hát ez is valószínűleg, de ez a kisebbik rossz. A város érdeke azt kívánná meg, a pályáztatás bizonyította azt, és ez teljes mértékben bennünket igazolt, hogy többet kínáltak. Tehát ha egy szélesebb körű, egy jobban átgondolt, vagyonértékelésre épülő pályáztatás lenne, akkor ez a város érdekét szolgálna. Ebben egészen biztos vagyok, mert hisz a pályáztatás meghozta most is azt a pluszt, azt az eredményt, amit vártak tőle. Tehát én azt gondolom, hogy ezt kellene csinálni, hogy mi lesz, azt persze jövőt nem tudjuk. Félő, hogy a költségvetés rossz helyzete miatt esetleg olyan lépések történnek a szerződés megkötésekkel, ami később nehezebben orvosolható, illetve az anyagi problémák miatt, hogy a város felhasználja ezeket a pénzeket, mert itt erről van szó. Egy kicsit el kell mondanom őszintén, hogy a dolog paralel a sportcsarnokkal. A sportcsarnok építésénél is ennyit kitérő talán szabad, ugye eladtunk pályáztatás nélkül egy telket, és ezt a pénzt, amit kaptunk a banktól, ezt az ördi költségvetés nagyon rövid idő alatt benyelte. Ismertek a problémák, én teljes mértékben megértem ezt a feszített fejlesztést, én tudom, hogy semmi nem megy pénz nélkül, de mint pénzügyi bizottsági elnök sokszor hangoztatom is, hogy a pénzügyi téren egy szóval nem mondom, hogy csőd helyzet van, mert ezt nagyon sokan szeretik hangoztatni, egy átgondoltabb, jobban megalapozott pénzügyi döntésekre lenne szükség. Úgy gondolom, hogy a mai helyzet kísértetiesen hasonlít egy olyan állapotra, amikor összeomolhat a költségvetés, összeomolhat a pénzügyi rendszer a hivatalban. Nagyon sok a kifizetetlen számla. Szépen átgondoltan kellene ezen munkálkodni. Nem jó ez a hirtelen kapkodás, és előtte való beszélgetésben kicsit utaltam arra, hogy választási kampány van, és nem jó az, ha egy ilyen nagyvárosnak a pénzügyi lehetőségeit befolyásolja az, hogy kampány van, és bizonyos dolgokat esetleg nem szabad kimondani. Nem ördögtől való az, hogy beismerjük, hogy milyen pénzügyi helyzet van, hogy ezt meg lehet oldani. Tehát nem azt jelenti, hogy itt világ vége van. És nyilvánvaló, hogy mindennek ára van. Tehát természetes dolog, ha utakat építünk, akkor az pénzbe kerül. Az is nehéz dolog, hogy bármit csinálunk, akkor ne csináljunk semmit. Tehát vagy ezt, vagy a másikat csináljuk, akkor azért minden pénzbe kerül. De erről őszintén kellene beszélni, és azt hiszem, hogy ez egy kicsit a választási kampány időszakában, hogy úgy mondjam, nem elég nyílt, nem elég őszinte. Hát azt hiszem, fogunk erről beszélni, nem most, mert hogy ennyi időnk tellett a mai négy szem közben, hanem a jövő héten, amikor a költségvetési vita második fordulója előtt szeretnénk egy ütközőt rendezni, ahol ön vélhetőleg ismét vendégünk lesz, mint a civil frakció gazdasági szakembere és a pénzügyi bizottság elnöke. Jakab Béla, köszönöm szépen, hogy elfogadta meghívásunkat. Kedves nézőink, négy szem köz című műsorunkat látták.